A Pest vármegyei Civil Közösségi Szolgáltató Központunk a Soroksári Botanikus Kert közösségével alkotó pályázatra hív és vár minden alkotót, minden művészetet és természetet szeretők, hogy közösen ünnepeljük meg a madarak és a fák napját. Korhatári kötöttség nincs, a legkisebbtől egészen a legidősebbig várjuk mindazokat, akik szívesen fognak tollat, ceruzát, festéket a kezükbe, vagy alkotnak anyaggal, szobrot készítenek, vagy bármilyen kollást, küldjék el nekünk ide, hogy legyen egy csodálatos kiállítás, és itt ezen a szép helyen közösen ünnepeljük majd meg ezt a napot. A szervezők, a kert főkertésze, Botlik Gábor fogja ismertetni ezt a helyszínt, ahol még mindig a főváros közelében, a főváros közelségében van olyan hely, ahol csicseregnek a madarak, virágoznak a virágok, zöldelnek a fák, de hogy pontosan milyen környezet és milyen lakókkal várja az alkotni vágyókat, és majd az alkotásnak a bemutatását részletesen és pontosan kertészünk elmondja önöknek. A Soroksári Botanikus Kertben vagyunk. Ez egy iskolakert, 60 hektáros terület, ez 120 nagy focipálya méretű nem kis terület. Egyetemi oktatás szolgálja, járnak ide növénytani, növényföldrajzi, talajtani és ökológiai gyakorlatokra egyetemisták. Ezen kívül feladatunk még az ismeretterjesztés, kutatás, génmegőrzés, természetvédelem, ha már védett terület vagyunk. 1600 növényfajt ültettek be ez alatt a 63 év alatt, amióta kert a kert. A kétharmada fával borított terület. 105 védett növényfajnak több tízezer egyede van a kertben, ezért is vagyunk védettek, és a védett állatfajok száma is 100 fölött van. Nem csak a növény, hanem az állatvilága is gazdag a kertnek. 16 emlős fajunk van őz, nyúl, róka, mókus, menyétfélék, borz, sün, pocok, cickány, egér, vakond, denevér, mogyoróspele. 125 madárfajunk van, abból 56 faj védett, az emlősökből 6 faj védett. Madárbarát kert is vagyunk, kapcsolatunk van a Madártani Egyesülettel, több mint 50 odú ki van rakva így a fákra, és télen etetjük, nyáron meg itatjuk a madarainkat. Van is egy ilyen kis madár megfigyelő faházunk. Vannak még hüllőink, meg kétéltűjeink is. Van 4 féle gyíkunk, 2 féle gőte, mocsári teknős, 3 siklófaj, 8 békafajunk van. Akik ide jönnek látogatók egyénileg vagy csoportosan, ha egyénileg jönnek, vagy akár kis családdal, kis csoporttal, akkor kapnak egy ilyen kis térképet, amin a tanösvényünk van, 20 darab ilyen táblával, meg vannak számozva, az alapján itt nem tévednek el a kertben, 60 hektáros területen. De ha már itt vagyunk az állatos tablónál, rögtön éppen a múlt héten tettünk ki egy ilyen kis rovarhotelt, amiben majd értékes rovarok fognak beköltözni, amik hasznosak számunkra. Több helyen van már ilyen rovarhotel. Ott alul esetleg van is egy ilyen kis leírás, hogy mik szoktak beleköltözni. Gazdag még a kert rovarvilága is. 1258 lepkefaj talált egy lepkészmolyász, 700 molyfajunk van és 500 nagy lepkefajunk, 32 védett van köztük. 1446 bogárfajunk van, abból 23 faj védett. Vizsgáltak még pókot, poloskát, csigát, hangyát, nem csak a növény, hanem az állatvilágát is kutatják a kertnek. Most a kert előadó termében vagyunk, amikor itt gyakorlatok vannak, hallgatói gyakorlatok, akkor itt körbe az U alakú asztalokon több mint 100 növényt kirakunk, kieltáblázunk, itt tanulják a diákok a növényeket, én is festegetek, és ha körbenézünk, akkor botanikus kert ihletésű festményeim vannak a falon. Szeretettel várjuk az érdeklődőket a Soroksári Botanikus Kertünkben. Jöjjenek bátran, biztos vagyok benne, hogy nagy élmény lesz így a kert látogatása.